Sziasztok, most Slenderman legendájáról fogunk megnézni egy videót. Lát. Nagyon megéri. Ájtvisz menü a KFC-ben. Csak Először reklám. 1390 forint. Kihagyhatatlan kedvet Ennyi reklám. mények az Alma Plus applikációban. Sziasztok, én Polszonati vagyok, és üdvözlök mindenkit ezen a csodálatos Köszönjétek. 2011. esztendőben. No, nem azért, hogy flashbackeljünk egy kicsit, csak nemrégében jött ki egy horrorfilm a moziban, ami a jó öreg Slenderman legendáját dolgozza fel. Így úgy gondoltam, hogy egy videó erejéig én is visszatéred ezekhez a témához, és megnézzünk néhány olyan Slenderman észlelést a való életben, amiktől nem biztos olyan nyugodtan fogsz ma este nyugovóra térni. Először is kezdjük azzal, amit Igen. talán nem mindenki tudhat erről a témáról, ami nem más, mint a Slenderman lénynek a pontos definíciója. A Slenderman, azaz magyarítva magas ember vagy nyakigláb Jancsi, egy 2012-es évek környékén Klabbjancsi. elterjedt netes legenda, amely köré az egy lény köré épült. A lénynek nincs arca, hosszú fekete öltönyt visel és csapok állnak ki a hátából. Mármint csápok. Csak elfelejtettem még közvetet írni. Az alapsztori szerint össze-vissza gyilkolt embereket, de egyre több beszámoló keletkezett arról, hogy kisgyerekek tűntek el, miután egy hosszú fekete ruhás arc nélküli embert láttak. Általában erdőkben tartózkodik, így nehezebb rá lelni. Ezek a képek a legelső képek, amik a Something Awful nevezetű ijesztő fotópályázatra készültek el. A fotókat beküldték, de senki nem állította azt, hogy manipuláltak voltak. Ezután kezdtek elterjedni azok a gondolatok, hogy emberek láttak már életük során hasonló lényt. A sztori közérdekűvé válásához nagyban hozzásegített ez az ingyenesen letölthető 2012-ben kiadott játék, minek hatalmas sikere lett, és a későbbiekben jó pár folytatás is készült hozzá. Meg kell még említenem a Marble Hornets nevű kis kézikamerával készített paranormális sorozatot, ami pont a Slenderman létezésének a kérdését boncolgatja egy végtelenségig bonyolító sztori. Hát ezt mondom. Legközelebb a Cyberheadről csinálunk. Vagyis, hogy nézzünk egy ilyen videót. A keretei közé zárva. Akit esetleg részletesebben is érdekel ez a sorozat, az utána olvashat a leírásba illesztett linken. Alapjában nehéz dolgom volt a hiteles videó keresésénél itt is, mert mikor kutakodtam videók után néhány külföldi toplistánál, esküszöm már én éreztem magam kínosan, ahogy próbálták velem elhitetni, hogy az adott felvétel valóságos. Megpróbáltam viszont a tőlem tehető legjobbat, így nem is szaporítám tovább a szavak rengetegét, inkább vágjunk is bele a videóba és nézzünk meg 3 Slenderman észlelést, amik a leghitelesebbek. Előre is jó borzongást! Kösz. Harmadik helyre került a történelem talán első tényleges való életben történt Slenderman észlelése, ami egyébként a jó öreg Marble Hornets csapat által került ki a nagy közönség színe elé. Mindössze csak pár másodperces ez a felvétel, de ennek ellenére is képest a frász kiijeszteni belőlünk. A felvételen az látható, hogy egy kamerázó srác ilyetten videóz ki az ablakon, mikor furcsa hangokat és egy fehér fejet vélt fel Hogyne. fedezni a háza teraszán. A videóban a következő volt látható. Ott van Slenderman. Pont nem látszik. Ott van. A Slenderman. Második. Nincs is kellemesebb érzés, mint éjszaka leple alatt autókázni el egy sötét kihalt erdő mellett. Na ugye, hogy ugye. Ám a felvételt készítő személy számára ez az érzésvilág megvolt még toldva egy elég paradologgal. A videózó egyen a messziségből látott valami furcsa fehér foltot az erdő szélén, ahova a kocsi út vitte tovább. Na, hát mondom, hogy létezik. Nem hezitált, bekapcsolta a kameráját, miközben egyre közelebb került a már kirajzolódni látszó magas fehér pacához. Amikor elhajtott mellette, a következőt látta. Most mondjátok, hogy nem létezik. Most mondjátok meg. Alapjában egy ilyen szituációban a következő lehetőségek áll. Hát itt van előttetek. Mert Fogva éjszaka az embereket, vagy harmadik, valóban egy igazi Slenderman láthatunk. itt ott volt. Alapjában egy ilyen szituációban a következő lehetőségek állhatnak fent. 1. A sofőr megkérte az egyik ismerősét vagy barátját, hogy álljon ki a sarokra és nézze őt mereven, ameddig elhajt előtte. 2. Egy random ember prankli valamilyen beteges oknál fogva éjszaka az ember.
Harmadik, valóban egy igazi Slenderman láthatunk képernyőn. Érdekelne a ti véleményetek is a videóról, így írjátok le kommentbe, hogyha szeretnétek. Első. Ezt a videót azért tettem erre a helyzetre, mert szimplán hátborzongató a videó alaptematikájának az ártalmatlansága. Hogy mire is gondolok ez alatt a teljesen idióta mondat alatt? A képen látható férfi beállított egy kamerát, hogy az újonnan vett osanos mountain bike-ját letesztelje a kamera előtt. Gyorsulás, kinéz... Osamos. Jaj, Istenem. útközben, stb. Ám a videó nem csupán ennyiből áll, hisz akkor nem is szerepelne ebben a videóban. Nézzétek meg egy részt a videóból. My triathlon bars, and I'm going to tie myself to the end of the bush and back as fast as I can. Ennyi. Én neki mindjárt megyek. Ott van, srácok. A háttérben tökéletesen kivehető egy szürreálisan magas fekete alak, aki lassan sétálgat el a pusztában. Ott van. A férfi visszaér a biciklivel, kikapcsolja a kamerát és elmegy, úgyhogy észre sem vette azt, ami történt a háttérben. Szerintem a mai napig ez az egyik leghitelesebb videónk, ami létezik Slendermanről. Right, that's that. Minute 10. Good stuff. Nos, a videóból ennyi lett volna, és térjünk is Nézzétek meg. arra, hogy akkor most Slenderman létezik-e, vagy sem. Nos, erre az én magyarázatom és sokak mások témához jobban értők magyarázata is az a bizonyos tulpa effektus, ami egyébként nem magyarázza meg a létezését, de egy rendkívül érdekes dolog. Aminek a jelentés egyébként mára egyvált a Slenderman legendájával, ami a következőket takarja. Egy Tibetből származó kifejezés, ami nagyon röviden azt akarja, hogy erős meditációs készségekkel, vagy csak szimplán tudat alatt néhány ember vagy embercsoport képes létrehozni a gondolatából valamit, ami fizikai létező dologgá vagy lényé alakul át. Nem tudom, hogy ez mennyire érthető, de nagyon leegyszerűsítve annyi, hogy kívánsz valamit, napi 10 órát meditálsz rá, és akkor egy hosszas idő után megjelenik a valóságban. Itt már ugye kérdéses az, hogy ez tényleg a valóság, vagy csak az elméd által létrehozott megzavaró halucináció. Mindenesetre Slenderman létezését is hasonlóval magyarázzák, azzal a kivétellel, hogy a Something Awful fotópályára beküldött első megjelent képek a Slendermanről olyan hatással voltak az emberi agyra, hogy utána folyamatosan jöttek a jelentések, hogy valami hasonlót láttak kihalt sötét erdőkben. Vagy kihalt nappali pusztán. Szóval szerintetek van ebben a Slenderman sztoriban potenciál, vagy mind csak a képzelet szüleménye? Várom a válaszaitokat. Én viszont már ennyi lettem volna. Nagyon-nagyon szépen köszöntem a figyelmeteket. Ha szeretnétek még ehhez hasonló videókat látni, akkor iratkozzatok fel, plusz extrákért kövessétek az Instagramomat. Úgyhogy tartsatok velem, legközelebbi videóban pedig találkozunk. Sziasztok! Én is ennyi lettem volna, sziasztok. Csak.